Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a szeretett személy jelenlegi helyzetéről, állapotáról, különösen akkor, hogyha ő mondjuk nőnemű, és mivel egy nőnemű szeméről van szó, ezért nem csak férfiak nézhetik, hanem nők is, mert hogy egyébként meg a háttérinformációk akár a női nézőknek is újat mondhatnak, ugyanis ilyenkor akár magunkra is ismerhetünk ebből. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a szeretett szeméről, hogy van ő így ünnepek után, mi az, amit róla tudni lehet. Mi újság ezzel a szeretett nő személlyel? Ez a női személy rendkívül jó és szép energiában van, nekem nagyon tetszik, mert azt mutatja, hogy valami megújuláson megy éppen keresztül, valami újdonság felé halad. Ez lehet, hogy a kapcsolatotokat újítja meg, lehet, hogy ő saját maga újul meg, és még nem is biztos, hogy ennek tudatában van, mert úgy mutatják a lapok, hogy mintha ez olyan hirtelen fog bekövetkezni. Az is lehet, hogy neked valamilyen egy reakciód indít el nála valamit, az lesz a gyújtó. Tehát te gyújtod be a gyújtózsinót, mondjuk így, ami ott van láthatatlanul, és ennek lehet köze a régi megélésetekhez, a te múltadhoz, vagy a kettőtök múltjához. Tehát az a lényeg, hogy ő nagy sebességgel halad egy megújulás felé, amiben neked nagyon nagy jelentőséged van, nagyon fontos szereped. Na nézzük, tudunk-e meg valamit erről? Az utazásra kérnék szépen. Mondtam az előbb, hogy nem biztos, hogy ő ennek tudatában van, és itt is azt mutatják a lapok, hogy ezt valójában az égiek rendezik, ezt a színdarabot, és valamikor hirtelen fog ez így előbukkanni a semmiből. Mindeközben ő sokat gondolkodik azon, hogy te mire vágysz, illetve hogy ő mire vágyik, és itt arra szeretnék mindenkit biztatni, hogyha ilyesmiken gondolkodtok, akkor valóban azon gondolkodtok, hogy mire vágytok, úgy, mintha már meg lenne, és ne az, hogy mi lenne, ha, meg mire nem vágyunk, tehát ne a negatívra, hanem fordítsuk át. Aki mondjuk sok-sok évtizeden vagy éven keresztül a másik módot gyakorolta, annak a kezdetben ez nehéz, de itt különösen valószínűsítem azt, hogy azért jött ez ki, hogy így, vagyis azért jött ez nekem, hogy így mondjam el ezt a változatot, mert nagyon fontos sok mindenkinek hallani, hogy fontos, hogy ha vágyunk valamire, akkor azt úgy fogalmazzuk meg, hogy amire vágyunk, hogy mit csinálunk vele, amikor itt van nálunk, és mintha már itt lenne, csak éppen ki kellene nyújtani érte a közünket, és ne azt mondjuk, hogy ha majd lesz, vagy ha, tehát nem a jövőben, most van. És ezzel egyrészt megtanuljuk uralni a gondolatainkat, és át tudjuk pozitív irányba változtatni magunkat. Szóval nagyon hasznos gyakorlat ez, önismereti gyakorlat, kezdőnek nagyon jó. Na nézzük téged, nézzük a szeretett személy, a szívének kedves személytől, mi az, amit gondol vele kapcsolatban, vagy amit ő... Igen, itt most lehet, hogy egy utalás lesz a családra, a közös családotokra, vagy valamelyik kötök családjára. Minden esetre
vagy a találkozás sorszerűségére. A lényeg az, hogy mint ahogy az előbb is mondtam, itt egy egészen picike mondat, szó lehet az, ami nála elindítja majd azt a folyamatot, amit ott az előbb láttuk, amitől ő egy megújulás felé fog majd haladni. Nem most. Inkább azt mondom, hogy nem most látjuk ennek a végeredményét, hanem ez a mostani időszakban indulhat el, most készítik elő mondjuk így a föntiek, és amikor majd találkoztok, vagy amikor majd mindenkinél, amikor ennek eljön az ideje, akkor egy ilyen pici szikra fogja azt az egész dolgot begyújtani. És addig, mint mondtam, azt tudjátok tenni mindenki, hogy módosítja a negatív tartalmú vágyait, vagy a tagadó vágyait mondjuk pozitívra, és megnézzük, hogy egyébként ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, ez a kérdés, ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre. Lássuk, hogy mit gondol a nézővel kapcsolatosan. Elképzelhető, hogy nincs minden rendben köztetek. Az is lehet, hogy pillanatnyilag azt gondolja, hogy te hátat fordítottál neki, hogy te nem akarsz vele szóba állni, vagy történt valami olyan, amiből ő ezt feltételezi, hogy biztos megharagudtál, biztos nem így voltak a dolgok, vagy nem úgy értetted a dolgot, ahogy ő szánta, biztos azt gondoltad, hogy és akkor emiatt megharagudtál. A lényeg az, hogy úgy tűnik a számára, hogy te most éppen nem érdeklődsz iránta, viszont a gondolataiban azt szeretné, hogy ez akár lehet ez a beteges féltékenység is, de valami olyan dolog, amit ő esetleg neked szokott emlegetni, hogy ez már beteges nálad, bármi lehet itt, az jó lenne, hogyha ezen változtatnál. Na nézzük, mi az a betegség. Mit gondol ő, mi itt ez a... Igen, ez nagyon gyakori, különösen a férfiaknál, de a nőknél is jelen van, de a férfiak sokkal földhöz ragadtabbak ebből a szempontból, hogy nagyon gyakori, hogy betegesen ragaszkodik ahhoz, hogy bizonyos mennyiségű anyagi forrás rendelkezésre álljon, és mondjuk ez teljesen természetes is, tehát nem leszólásképpen mondom, hogy a férfiaknál ez jellemzőbb, azért, mert a férfiak úgy vannak kódolva eredendően, több százezer éves genetikai folyamat során, hogy nekik kell előteremteni a biztonsági alapokat, és emiatt a férfiakban sokkal erősebb ez a fajta gondolkodás, vagy ennek az elsődlegessége, mint a nőkben. A nők ezt, hát ha csak egy kosztümös filmet megnézünk, például a régi időkből, a nők csak úgy kérték mindig a pénzt, hogy ő most ilyen ruhát szeretne, meg olyan ruhát szeretne, és valószínűleg ez mai nap sincs sok mindenkinél másképp. Tehát ez így azért ott van, működik, de azért nagyon sok nőnél ma már nem ez a jellemző, és ők egyébként meg kevésbé foglalkoznak ilyen módon ezzel, és itt utalhat ez is arra, hogy például lehetett ilyen jellegű vitátok is, aminek a hátterében pontosan ez az ellentmondás állhatott, amiről az előbb beszéltem, és ha ilyesmiről volt szó, akkor azt javaslom, hogy mind a két fél ilyen módon nézze meg a másik szemszögéből is a saját viselkedését, mert akkor megértjük, hogy a másiknak mi a baja velem, illetve nekem, én is megértem, hogy mi a baja ő neki. Úgyhogy itt az látható, hogy ő ezt gondolja, amíg megnézzük, mi ez a szerencsétlenség.
Őt az, ami kettőtök között történt, az nagyon elszomorította, és még mindig ott ebben az állapotban van. Mint mondtam, szerintem ez sokkal mélyebbre ment nála, mint ahogy esetleg te gondolod. Érdemes ezt átgondolni most akkor ennek hatására, hogy mi volt az kettőtök között, amit te esetleg nem is gondolsz, hogy annak jelentőséget tulajdonított, ekkorát meg biztosan nem. És akkor utána, ha legközelebb találkoztok, vagy legközelebb beszéltek, és ő erre célzást tesz, akkor hát más szemszögből megközelíteni, hogy hát ha ezzel tudod, vagy hozzá tudod őt segíteni, hogy oldódjon benne ez az ellenállás, vagy ez a gondolat, hogy hát most ti éppen hátat vagytok egymásnak fordítva. Tehát, hogy nem egymás felé fordultok, hogy nem közös a dolgaitok, hanem különböző irányba akartok menni. És megnézzük, hogy milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban, ennek a személynek milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak. No, hát láthatóan nagyon szeretne találkozni, vágyik a találkozásra, bár lehetnek most nehézségek, amelyek ezt megakadályozzák, akár valódi betegség, most egy ilyen időszakot élünk, de lehet ez az a betegség is, ami ott az előbb kijött, tehát hogy volt egy olyan vitátok, esetleg, amit teljesen másképp értékelt, és ő neki mélyebbre ment, mint ahogy azt te gondolod, és ez azért őt akadályozhatja abban, hogy most találkozzatok. Na, nézzük ezt az ellenséget. Reménykedik valami nagyon jó kis dologban. És akkor itt, ha sikerült neked átgondolni, amit az előbb mondtam, hogy mi lehetett az, akkor lehet, hogy egy olyan kis apró gesztust vár, ami, hát bocsánat, de most ilyen durcizós nőnek a képe jelenik meg folyamatosan előttem, tehát, hogy valami apró kis figyelmességgel, vagy az ő kedves, vagy számára kedves dologgal próbált így kiengesztelni, mert valójában nincs benne nagyon mély harag, de úgy érezheti, hogy ő neki most maga előtt, és akkor ez az ő egójáról szól valójában, hogy maga előtt ő neki bizonyítani kell, hogy ő neki volt igaza, és hogy ő, amiért ő megsértődött, miközben te valószínűleg észre se veszed azt, hogy ő megsértődött, de ha ilyenről van szó, akkor ő csak egy ilyen kis figyelmességre, tehát egy olyasmire vár, amit tudod, hogy ő neki az nagyon kedves. Na, nézzük még itt a betegséget. Elképzelhető, hogy azt is szeretné, hogy valami gondolkodásodban is változás történjen, és akkor ez megint, amit az előbb elmondtam tanácsként, ez ebben nagyon is tud számodra, vagy neked segíteni. Jó kis gondolat születhet, hogyha ezen így elgondolkodsz. És mint mondtam, hogy ő azt érezze, hogy igenis fontos a számodra. Ő ezt szeretné, valószínűleg ezzel a kis durcizással is ezt erre próbál rávenni téged, hogy mutasd már ki, hogy fontos a számodra. No, és akkor megnézzük azt, hogy mi várható a kettőtök kapcsolatában, hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, ez a kérdés most. Hogyan alakul a kettőtök kapcsolata? Mit tudhatunk meg ennek a szeretett személynek és a nézőnek a kapcsolatáról a jövőben? Mit tudhatunk meg arról? 1-2 hét, hogyan alakul?
hogyan alakul a következő időszakban az ő kapcsolatuk. No, hát láthatóan felüti fejét a féltékenység, ha eddig még nem volt, bár az előbb mondtam ott a betegségnél, hogy én érzékeltem azt is, hogy azért van itt féltékenységre utaló energia is, és itt most meg is jelent, tehát a jövőben őt azok a félelmek és féltékenységnek az energiája fogja elszomorítani, ami már most is ott van a levegőben. De ehhez javaslom azt, hogy ha észreveszed, hogy őben elindul valamilyen változás, tehát itt most annak az apró mozzanatnak az ismétlődését érzem, ami ott legelől a legelső kérdésnél, vagy a legelső sorozatban kijött, tehát hogyha észreveszed, hogy benne ez valamiféle elsőre negatív reakciót vált ki, akkor hát itt az érzelmeknek a megnyilvánulása fontos lehet, illetve hogy miért nem tud megnyilvánulni, annak a kifejtése, végiggondolása, az fontos lehet az ő számára, de nézzük akkor még itt az ellenségre, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Itt az anyagi nehézségek akadályozzák a találkozást, ezzel kapcsolatosan szeretne változást, tehát hogyha őt szeretnéd úgymond jobb kedvre deríteni, az ő irányodba való hozzáállását szeretnéd pozitívra változtatni, akkor mindenképpen javasolnám azt neked, hogy így a találkozással kapcsolatosan se anyagiakra, se egyéb ilyen olyan dologra ne hivatkozzál, amiből ő azt érzi, hogy ő másodrangú valami mögött. És akkor ezt igazából át kell először gondolni a te részedről, hogyha ilyennel problémátok volt, hogy azt másképp tálalni, tehát hogy ne azt érezze ki belőle, hogy másodrangú, például az anyagiak. Nem lesz ettől több, tudom, de nagyon nem mindegy az, hogy mi üti meg először a fülét, mert ha az üti meg a fülét, és azt kattan be nála, hogy ő másodrangú, akkor utána hiába mondasz bármit, azt már nem fogja hallani. Ellenben, ha ezt másképp tálalod, akkor viszont utána továbbra is meghal téged, mondjuk így, és utána meg tudjátok beszélni azt, hogy hogyan, és akkor ebbe bevonhatod őt is, hogy az ő félelmei és az ő féltékenysége az ne legyen akkora mértékű, mint ahogy itt most mutatják a lapoknál. Nézzük itt a félelmet, mitől fél, vagy miért féltékeny. Hát attól fél leginkább, és azért is van benne a féltékenység, mert mi van akkor, hogyha ez a kettőtök között lévő szenvedélyes kapcsolódás, és ami a múltban olyan nagyon jól működött, az egyszer csak így eltűnik, vagy jelentőségét veszti, például a számodra, tehát hogy itt azért annak a veszélyét érzi, hogy neked, amit az előbb is mondtam, hogy ő csak sokadrangú és nem elsőrangú az életedben, így ezért is javaslom azt, hogy teljesen másképp tálald ezt a dolgot, amikor beszéltek róla. Ezt sokkal jobban lehet hangsúlyozni, az érzéseket, és akkor egészen másképp éli meg, és kevesebb vitára van olyankor esély. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, akkor mai nap még tudtok kérni tőlem. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Köszönöm, hogyha kommenteltek, vagy lájkot, és a feliratkozást is, akik még nincsenek feliratkozva.
és amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!